Srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és most ki fogjuk nyitni az ingyen 7 megaboxot, és 42 sztárdroppot. Én azt mondom, kezdjük a megaboxokkal. Abból kevesebb van. Nézzük az elsőben mi van, 4 item. Nézzük, van-e benne valami jó. Hát nincs. Jöhet a következő. Meg itt 4 item. 3 game, 45 powerpoint. 220 blink és villog. Egy Jessie skin, Summer Jessie. Ez egész jó. Nézzük a következőt, 5 item. 1000 coin. 38 powerpoint. 142 blink és világító 2-es. Itt Prehistoric Frank. Ezt most nem veszem fel, és a pinje. Ez is egész jó. Megint 5-ös. 111 blink. 13 powerpoint. 3 gem. 86 coin és világító 1-es. És egy Brock skin. Na hát ezt most nem veszem fel se. Mert van jobb skinem Brockra. Na 3. Hát eddig ez a legrosszabb talán. 455 blink. 83 coin. 100 XP doubler. A következőbe. 4 item. 1031 coin. 36 powerpoint. 3 gem. És 50 XP doubler. Na. Megint 4 item, 154 blink, 32 powerpoint, 100 XP doubler és 6 gem. És véges van. Krakenföld. Tudok én venni itt valamit? Hát nem. Akkor most jöhet a 42 sztárdrop. Na nézzük, egy epic. 200 coin. 50 powerpoint. Szerintem nem fogom odaadni, mit nyitok. Na, nézzük a rare, már megint. A rare. Super rare. Super rare. Rare. Megint rare. Mythic. Super rózsapink. Epic. Epic. Most megint Grayson, szuper. Jöjjön már valami jó. Nem hiszem el. Nem láttam egy legát eddig. Bocsánat, rosszul mondtam, láttam egy legát eddig. Na vagy milyen belőle? Hát úgy ez egész jó. Új Spiper most akarom felvenni 500 kupára. Ilyetett volna jobb is, de azért nem panaszkodok. Nézzük. Super Mythic. Spray. Nem kell nekem spray, meg pén. Azok nekem nem kellenek. Se 20 blink. Van úgyis többen, mint úr. 50 coin van megint. Adsz Mythicet? Nem ad. Jöhetne azért még egy lega. Jó.
De. Jó, megint ide. Megint ide. Epic. És vége? Ilyen gyorsan vége. Ez egy csalódás volt. Piperre tudok venni valami skint? Nem hiszem. Meg akkor megvenném a Maripószát. Na de nem baj. Most fejlesztjük a Vipert. És van a max level. Elég jó azért Piper, hogy most max levelen van. Akkor próbáljuk már ki. Közben nézzük, hogy elindult az e-sport. És látszik amúgy, majd itt lehet ingyen stardopokat gyűjteni az e-sportsnak. Én nem biztos, hogy tudom megnézni, hogy most mi folyik az e-sportba. Srácok, nagyon nagy célom a nyár végére elérni az 50 feliratkozót. Tehát itt úgy lehet kapni jutalmakat itt az e-sportnál, de jössz. D2. És itt szavazol, arra csapatva még szerintem nyerni fog. És ha nyer, akkor kapsz 125 pontot, de nézed, közben lesznek kvízek. És ha eltalálod a helyes választ, akkor kapsz pluszba 100 pontot. Tehát én például itt most végignéztem, hogy melyikek nyertek. És itt végig szavaztam mára. Nem sokára kezdődik az e-sport. Ja nem. 4 óra. Szomorú. De egyébként én már így állok itt a rewardoknál. Van már 1050 pontom. És itt 2000-nél kapsz egy a stardropot. 1000-nél egy pint. És 1500-nál egy ranked stardropot. No, de még hogy ne legyen ilyen rövid ez a videó. Szép még megyünk egy kétkört Piperrel. Hogy kipróbáljuk, közben megnézzük, mi baja van a Chesternek. És most kipróbáljuk Pipert, Hypercharge-ját. Tudom, mit csinál? És szerintem a következő update-ben nagyon-nagyon OP lesz. Tehát akkor fel fogom vinni szerintem 750-re Pipert fixen. Hogy így át tud, most kitöri a falat. Itt egy Jessie. Nem tudom eltalálni. Én hallott vagyok. Én nem szólót mentem amúgy. Egyébként most mondjuk a szólót. Csak jó volt beállítva, mert csinálom a küldiket, hogy kivigyem a pest. Egyébként majd fogok csinálni sortot, hogy mit nyitok a Brawl Pass végéből. Uh-oh. Kicsit, hogy be. Jó. Uh-oh. Egy bébé.
Hát ezt is bukta. Nem vagyok túl jutájtól. De még egy utolsókört belefér. Tehát mondjátok meg, hogy jó-e, hogy ma van 2 videó. És bocsi tényleg, hogy nem volt tartalom egy hétig, csak nyaralni voltam. Na. Nem vagyok jobb helykorra, ez látszik. Hát akkor srácok, köszönöm, hogy végignéztétek ezt a videót. Na, császtok!